a csizmám. Fehér rózsatúlikát, engem a szerelem bánt. Nincsen nagyobb győtrelem, mint a titkos szerelem. Túl a hegyen egy faluba, gyászol engem egy viola. Violának nincsen szagja, szeretőnek nincsen anyja. Szeres rózsám, csak nézd meg itt, mert a szerelem megvakít. Engemet is megvakított, halálig megszomorított. Jaj, Istenem, jajjanak, la-la-la-la-la-la-la-la-la. De kinek szokott, nem adnak, la-la-la-la-la-la-la-la. Mert nekem bizonyának, la-la-la-la-la-la-la-la. Őtő hadan kívánnak, la-la-la-la-la-la-la-la-la. Nekem bizonyának, la-la-la-la-la-la-la-la. Őtő hadan kívánnak, la-la-la-la-la-la-la-la. A Iszai templom előtt, la-la-la-la-la-la-la-la. Megesküdtem Isten előtt, la-la-la-la-la-la-la-la. Hogy nem tartok őszeretőt, la-la-la-la-la-la-la-la. Csak minden újabbra kettő, la-la-la-la-la-la-la-la-la. De ha nem kettő, bár egyen, la-la-la-la. ...2015. december 15-e van, 1467-ben Moldvában Mátyás király megszállt seregét, álmukban gyilkolták meg az oláhok. A király maga riasztotta föl a sereget, és próbálta rendezni a sorokat, de a felgyújtott házakban és a csapdaként állított helyeken 10 000 magyart gyilkoltak le. Tulajdonképpen ez volt az első nagy magyar gyilkosság, amely után vérszemet kaptak, és amelyet követett a többi. Köszöntöm szeretettel Cenzúra nélkül című műsorunk mai kedves nézőit. A dátum emlékeztet bennünket, az időszak emlékeztet, és minden, ami történik körülöttünk, az összefüggésben van a múlttal, hiszen a magyarírtás Moldvabányán nem ért véget, hanem a mai napig tart, és közben pedig a polkorrektség jegyében, amely egyenlő a propaganda világ hazugságával, továbbra is folyik a multikulti együttélés, békés, múlteltörlő és a jövőt a magyarság alávetettségében tervező változata. Bolyai János is 1802-ben ezen a napon született. Az ő sorsa a legtipikusabb magyar sors,
A magyar zseni, akinek a hagyatékából sokan gazdagodtak, Nobel-díjat szereztek, miközben őt magát saját hazájában sem ismerik igazán. A Benes dekrétumok is szóba kerültek, akkor, amikor Kövér László megemlítette a kollektív bűnösség elvének tarthatatlanságát, az pedig, hogy emiatt bekérették Prágában a magyar nagykövetet, jelzi, hogy tulajdonképpen a kollektív bűnösség elve ma is érvényben van az Európai Unió szerint, Csehország és Szlovákia szerint, vagyis azt gondolják, hogy az idők végezetéig ilyen törvényeket hatályban lehet tartani, még akkor is, hogyha múltbéli törvényeknek tekintik őket, de nem hajlandóak a rendjükből kivenni, és ez jelzi azt a kettősséget, amely az unióbéli egyenlőség és alávetettség valódi természetét mutatja. És van még itt egy témánk, az egészségügy, amely a Szent István kórházon keresztül mutatkozik meg leginkább, mert hogy novemberben 32 munkatársa hagyta ott a kórházat, most pedig ott tartunk, hogy 12-en ebben a hónapban, az elmúlt napon felmondtak, és nem kívánnak a továbbiakban ilyen rabszolgabérekért dolgozni. Az, hogy Németországban, Ausztriában, bárhol a világon a többszörösét megkeresik, ezt még mindig a magyar vezetők nem akarják megérteni. Valahogy úgy tekintenek erre az ügyre, mintha természetes lenne az, hogy a kórházi dolgozók ingyen kell, hogy dolgozzanak, hiszen saját létfenntartásuknak a költségei nagyobbak, mint maga a fizetés, amit lehet szerezni azért a munkáért Magyarországon. Ezek a témáink, ezek a javaslataink, és meglátjuk, hogy mit lehet mindebből kihozni, hiszen minden napnak megvan a maga témája, ugyanakkor más témák is bejönnek. Halló, halló, Jobb, szervusz, köszöntelek szeretettel. Ez a moldvai csata, ez nagyon érdekes. Érdekes, hogy azért erről jó lehet többet hallani, vagy esetleg, ha téged meg lehetne kérni, hogy majd idővel, akár egy előadás keretében mondjuk erről. Igen, ugye téged is szíven érintett ez a dolog, tehát Moldvabányán a magyar király megszáll egy városban, ahol békésen fogadják őt, és ahol egész seregével nyugovóra tér. Az oláhoknak a vezetője pedig az a harmadik Istvánjuk, akit Nagy Istvánnak neveznek később, és talán ezért, meg hasonló cselekedeteiért az, hogy tulajdonképpen a saját szövetségese, mert Magyarországnak Moldva a szövetségese akkoriban, de a fejedelem, a vajda szembefordul a magyar királlyal, majd ezután a cselekedete után néhány évvel mégis rádöbben arra, hogy a török a legnagyobb ellensége, és akkor már szövetségesül szegődik ismét. Az pedig, hogy legyilkolják a magyarokat álmukban, hogy Mátyás király ébresztgeti a seregét, és súlyosan megsérül, nyilak és dárdák, kelevézek találják el a királyt, vagyis maga is részt vesz nagyon keményen a harcokban, és később pedig, amikor úgy döntenek, hogy ennyi legyilkolt, mert a házakat rágyújtják az alvó katonákra, ajtót, ablakot beszögezik, kitámasztják, hogy ne tudjanak kijönni, és így pusztítják leginkább a magyart. Mátyás pedig mintegy 40 000 főnyi sereggel van úton, és hogy visszafordulnak a király életének megmentése érdekében,
ez igaz, de a küzdelemben megmutatkozik az oláhok, a későbbi románok valódi természete. Nem tudom, mi van, Jobb, én most nem hallak téged. Az elején is egy kicsit nehezen hallottalak. Nem tudom, hogy mit kéne azzal a masinával. Most látlak is viszont, na, ez jó, várjál, akkor megpróbáljuk mi is a varázsszereinket, mert az, hogy látlak, az már fejlődés az előző állapothoz képest. Csak egyelőre... Nincs bekapcsolva, Na, most hallak. És most? Most hallak, igen, nagyon jó. Akkor... Maradjon kép nélkül, de a hang legyen. Igen, jó, akkor legyen úgy. Hogy ugye van aztán a magyarságnak egy másik nagy embere, Kossuth Lajos. Most tulajdonképpen nem az ő személye, hanem a jó múltkorában én volt nekem egy másfél órám, és sétálgattam a Kossuth téren, megnéztem a szobrokat. Igen. Na most, ami igazán nagyon tetszett, az a szobor, amihez nem nyúltak hozzá, jelesül a Rákóczinak a lovas szobra. Igen. Na most én szinten, és én nem vagyok vészemben, de talán a hallgató tudni ellen, hogy a Kossuth Lajos szobor állva, Kossuth Lajos bronzön muták és egyfajta biztonságot az akkor ilyen, ha egy kicsi szocreál, de hát az ember azt inkább elfelejti. Én most megnéztem ezt a kőből készült szobor együttest, ami hát szép művészi alkotás, de én szerintem azok a figurák mind egytől egyig olyan lehangoltak, mint hogyha valami könyvtárban beszélgetne Kossuth a barátaival, meg a miniszterekkel, azokkal a 48-as emberekkel, és tehát nincs benne erő, olyan, mint hogyha lesújtottak lennének ezek a figurák. Aztán én ennek utána valamikor a két világháború között és hát fel is álltak, jött a rákidő, és akkor hát fogták az egész szobor együttest, és elvitték a kerepesi temetőbe, és aztán évekig felajánlották, hogy akármelyik város elviheti. Végül aztán a dombovári tanácselnök jelentkezett, hogy ő elvinné, ott van egy nagy park. Hát ugye nem fért el a hatalmas kocsira, szét kellett fűrészelni, ami még nem olyan nagy baj ilyen szobor esetében, mert azt össze lehet rakni úgy, hogy nincs nyoma sem. Igen, ám csak a dombovári városi parkban ez a hatalmas együttes nem fért el, így aztán felfűrészelve, így ilyen 20-30 méteres távolságra lerakták a szobrokat, és hát ezek a figurák továbbra is olyan szomorúan néztek, most meg mintha azt fejezték volna, hogy Istenem, de kár, hogy minket elválasztottak egymástól. Szóval, de azért mégiscsak valamit számított, hogy legalább a valahogy ment el, nézni lehetett. Hát, hogy most így más barátom egyik még figurát tervezni. Nagy érroncsony, de nem sútnak az energiáját, azt a hatalmas lelki erőt, indulatot, ami Kossuth Lajosban volt, ezek a szobrok, nem is tudom, talán éppen Trianonon keseregnek a figurák, nem tudom, egyáltalán nem. Aztán egy nagy csak kontraszt, az Országház északi, úgy mondják ezt, hogy a felvízi, tehát a Margit híd felőli kapuja előtt pedig egy óriási nagy, hát szerintem gyönyörű Tisza István szobor van, ami megint olyan diszharmonikus a Kossuth mellett, a Tisza István, szóval én tisztelem és becsülöm, ne legyen félszagáját, de azért egy Kossuthtal, hát így összehasonlítva, enyhén szólva olyan, mint amikor egy hamis zenét kéne hallgatnom. Na, szóval... Igen, ugyanezt érzem én is, tehát valójában ennek a tér átrendezésnek az egyik feladata az volt, hogy Kossuthnak a nimbuszát
csökkentse, mert még a kommunista Kossuth szobor is fenségesebb és kifejezőbb volt ennél a rosszul sikerült, visszahelyezett szobornál. Az az aránytalanság pedig, amit mondasz, Jobb, hogy Tisza Istvánnak és Kossuthnak az alakja nem mérhető egymáshoz, mint hogyha az egyik egy hérosza lenne a magyarságnak, a másik pedig egy statisztája. Hát ez szomorú, tehát el van fuserálva a szobor, de nem véletlen ez, a két 56-os emlékhelyet is eltakarították, vagyis a hatalom torz érték szemlélete tükröződik vissza a térrendezésben. Egyébként meg az egésznek nem ez volt a lényege, ez csak a kísérő zönge, de mondjuk mi ezt vesszük észre leginkább. A képviselő urak a menekülő útvonalaikat építették ki a parkolón keresztül, egyrészt, hogy ne lássák, hogy milyen autóval mennek, másrészt, hogyha bármi rendkívüli esemény történik, akkor az országházból feltűnés nélkül tudnak eltűnni, olyannyira, hogy a metrón keresztül még a városból is ki tudnak valahogy jutni. Hát én úgy tudom, hogy akkor beér a metrót, mindig lehet, hogy maga a váltó, egész biztos van egy surranó vágány, hát ezt nem tartom olyan nagy bajnak, csak azt, hogy mondjuk, hogy szóval úgy néz ki ez a szobor együttes, így most az összes szobor, a Rákóczi az úgy, ahogy van, az csodálatos. De szóval Tisza István és Kossuth Lajos egymás mellett olyan, mint hogyha mondjuk egy gyereknek lennének ilyen kis ólomkatonái, és úgy egymás mellé teszi, és nem nagyon érdekli, hogy az egyik hogy fejezi ki a másikat, illetve hogyan rontja le. Mondom, én nagyon nagy embernek tartom, de Tisza István, de ez erős, tényleg kifejező szó, ami szép is lehet, nem ez a baj. Együtt a kettő, nem ezt mondják úgy, hogy harmonikus, nem szeretek kívánni, de semmiképpen nem. Szóval olyan, hogyha, hát gyerekek, van egy csomó szobor, valahogy helyezzük itt el a téren, és akkor valahogy hogy leeresztik egy helikopterről, és na hát akkor ez most így jó, és akkor ezzel elvon. Hát Kossuth az egy akkora óriás ember volt jellemben is, hát egyszerűen nem is tudom, na. Igen, de tudod Jobb, hogy a Kossuth Nimbusnak az eltiprásában Széchenyit is használják, meg Kossuthnak a szabadkőműves tagságát is használják, úgyhogy mind a kettőről ejtenünk kell egy mondatot. Széchenyivel Kossuthot úgy nem szabad összehasonlítani, hogy az egyiket nagyobbra értékeljük, mint a másikat, mert a magyar héroszok, a magyar szentek között mindkettőnek ott van a helye, és ott már nincs rangsor. Az egy nagyon kicsinyes emberi szemléletmód, amikor hol az egyiket, hol a másikat feljebb akarjuk tenni. A másik dolog pedig Kossuth Lajos 1851-ben, amikor az amerikai elnök meghívására egy előadó körútra érkezett, akkor az első helyen a szabadkőműveseknek a páholyában, mert hogy minden amerikai városban az úgynevezett Magyarországon a kultúrháznak megfelelő hely, az ott a szabadkőműves páholy, ahol a város mindenféle megbecsült polgára összegyűlhet és rendezvényeket tarthat. Én magam is egyébként egy ilyen helyen voltam és tartottam előadást Amerikában, tehát ismerem ezt a helyzetet. Az a különbség, hogy Kossuth Lajost ott tiszteletbeli szabadkőműves taggá nyilvánították, és ezzel a 33 fokozatú hierarchiában az első szintre lépett be, majd pedig amikor a következő városba utazott, akkor ott megint csak tiszteletből eggyel előre lépett, és ez 33-szor ismétlődött meg. Kossuth Lajos a szabadkőművesek hierarchiájáról, meg
tiltott praktikáiról mit sem tudva, hiszen a 19. században a magyarság színe java csak a polgári fejlődést támogatandó belépett Liszt Ferenctől kezdve nagyon sokan a nyugati fejlődés egyik szellemi műhelyének tekintették a szabadkőműves páholyokat, klubokat, és Kossuth Lajos így az előadó körútja végére érte el a legmagasabb beavatási szintet, de aki erre azt mondja, hogy az a szabadkőművesség, amely Magyarország feldarabolásához vezetett, és az emberiségnek a zsidó oligarchia általi félre vitelében a legnagyobb felelősséget viseli, ez nem az a féle Kossuth Lajos szabadkőművesség, hanem valami egészen más, és jó lesz különbséget tennünk, mert ilyen alapon akár gödröt is áshatnánk a Kossuth szobor helyére. De mennyire. És hát ha már ezt a két, igen, mert másféleképpen értelmezték akkor, meg ma, mint ahogy például abban az időben a liberalizmus, meg a mai értelemben vett liberalizmus, ugye, hát sincsenek egymással. Pontosan. Na más, amikor én felső tagozatos voltam, az Áldás utcában jártam általánosba, és az énektanárbácsi, miután hát hallotta, hogy én szerettem fütyülni opera részleteket, míg más meg egyéb számokat fütyültek, és hát persze a tanárbácsi felfigyelt, és többször is adott nekem jegyet a Zeneakadémiára. Ugye ott voltak ilyen mindenféle hangversenyek, meg koncertek, és a főpróbára be lehetett menni ilyen ingyen jeggyel. De hogyha ott vette meg valaki, az is lényegében egy olcsó mozi egy ára, mert 3 forintért már lehetett kapni, de ezt meg ingyen kaptam, csak az maradt meg bennem, hogy koncertre kaptam jegyet. Ha ma mondja valaki, hogy koncert, akkor kizárólag könnyű zenei koncertre gondol, mert ugye hát a komoly zene, vagy a klasszikus zene az inkább hangverseny ma. Hát a koncert az természetes, hogy az volt. Hát csak mondom, hogy a szavak értelme hát az idők során átalakult. Hát tehát a liberalizmus vagy a szabadkőművesség egész más volt akkor, mint ahogy a koncert is ma már más. Ne engedjük, mert egy szimfonikus hangversenyt nyugodtan nevezhetünk koncertnek, és akkor már nem lesz azonos ez a két fogalom. Persze értem én, hogy a szavaknak az értelme változik, de rajtunk is múlik, hogy milyen értelemben használjuk azt a szót. Ajaj, de mennyire, és hogy milyen hangsúllyal beszélünk, de ez talán már egy másik téma. Tamás, köszönöm szépen, ennyit akartam elmondani. Örülök, Isten hogy itt voltál, jó. Szervusz, a jó is. Isten áldjon meg. Szervusz, Tamás. És mielőtt tovább mennénk, nézzük meg a parlamentben azt a szóváltást Vona Gábor és a miniszterelnök között. Tisztelt Országgyűlés! Vona Gábor, a Jobbik képviselője, frakcióvezetője azonnali kérdést kíván feltenni a miniszterelnök úrhoz. Terítsük ki a kártyákat. Mitől gazdagodik a miniszterelnök úr környezete? Címmel. Vona Gábor képviselő urat illeti a szó. Tisztelt miniszterelnök úr, amikor legutóbb volt alkalmam öntől kérdezni, akkor arra voltam kíváncsi, hogy miért van az, hogy az ön környezetében lévő emberek hihetetlen módon gazdagodnak az elmúlt években, gondoljuk itt Habony Árpádra, Mészáros Lőrincre, Endi Vajnára. Annak tudható be ez, hogy ők a legtehetségesebbek, legszorgalmasabbak, legtisztességesebbek, vagy annak tudható be, hogy az ön környezetében vannak. Nehogy Isten esetleg annak, hogy bizonyos korrupciós ügyletekben vesznek részt, amikkel kapcsolatban mondjuk a hatóságok félretekintenek. Én ezt a súlyos kérdést tettem föl, de miniszterelnök úr nem válaszolt, hanem azt mondta, hogy akkor kérdezzek ilyet, vagy mielőtt egy ilyet megkérdeznék öntől, előbb válaszoljak arra, hogy mi igaz a Kovács Béla elleni vádakból. Mivel a miniszterelnök úr egy ilyen súlyos kérdést föltett nekem, én úgy gondolom, hogy kötelességem válaszolni, úgyhogy ezt meg is teszem, de egyébként miniszterelnök úr, önnek is kötelessége volna válaszolni egy ilyen kérdésre. De akkor válaszolok előbb én. A Jobbik soha semmilyen országtól, Oroszországtól sem kapott anyagi támogatást, és nem is fog, mert számunkra a függetlenség megőrzése az egyik legfontosabb alapérték. Miniszterelnök úrnak viszont válaszolni kellene továbbra is a kérdésemre, mert a kérdés továbbra is fennáll, nem csak engem izgat, hanem az egész országot izgatja ez a kérdés. És volna is egy javaslatom, miniszterelnök úr, hogy hogyan döntsük el ezt a kettőnk között fölmerült vitát méltó és tisztességes módon. Azt javaslom, hogy állítsunk föl 2 vizsgálóbizottságot.
Az egyik vizsgálóbizottság az vizsgálja a Jobbik esetleges orosz támogatásának kérdését. Miniszterelnök úr, önök adják ennek a vizsgálóbizottságnak a vezetőjét, bármit nyugodtan kérdezzenek, állni fogunk a kérdések elébe. És állítsunk föl párhuzamosan egy másik vizsgálóbizottságot, ezt engedelmükkel vezetnénk mi is föltennénk nagyon sok kérdést, ami pedig az ön környezetébe tartozó személyek elmúlt években történt meggazdagodását vizsgálnák. Én azt gondolom, hogy ez a két vizsgálóbizottság így párhuzamosan tisztába tudná tenni ezeket a kérdéseket, és mind az ön kérdésére választ kapna a magyar társadalom, mind az én kérdéseimre választ kapna a magyar társadalom, úgyhogy nagyon kíváncsian várom miniszterelnök úr válaszát. Köszönöm szépen. Válaszadásra megadom a szót Orbán Viktor miniszterelnök úrnak. Jó ötlet, hogy ne csak a képviselők kérdezhessenek a miniszterelnöktől, hanem a miniszterelnök is tőlük az azonnali kérdések órájában, de most én nem élek ezzel a lehetőséggel. Azt azonban világossá szeretném tenni, hogy nem javaslom a magyar politikai életnek, hogy akár a rendőrség, akár az ügyészség jogkörét át akarja venni. Ha jól fejtem meg az ön itt körmönfontan előadott mondatait, akkor ön lényegében korrupcióval vádol bennünket, ezért szeretném világossá tenni, hogy semmifajta korrupciót nem tűrök el, nem tűrtem el a múltban, és nem tűröm el a jövőben sem. Abban pedig szeretném megnyugtatni, hogy amikor a kormány és én személy szerint döntést hozok, mindig csak az ország érdekét tartom szem előtt. Ha ezt nem hiszi, amit sajnálnék, kérdezze meg azokat, akik valaha azt gondolták, hogy lehet másként is dönteni. Kérdezze meg például az ön újsütetű támogatóját. Azt a vádat pedig, hogy az ország miniszterelnöke üzletemberekkel, vállalkozókkal, munkaadókkal találkozik, kapcsolatot tart, sőt tárgyal, gyakran szoktak bennünket ezzel vádolni, az bizarr vádnak tartom. Aligha hihetem önnek, hogy ön nem ezt teszi, nem lehet úgy politikát csinálni, országot vezetni biztosan nem, hogy egy lakatlan szigeten ücsörgünk, vagy úgy csinálunk. Azt is felhozta, hogy itt állítólag a kormánnyal együttműködő vállalkozók, akiket egyébként ön csak fideszesnek emleget, gazdagszik. Ezért megnéztem az ország leggazdagabb embereiről készült nyilvános rangsorokat. Az első 10 legnagyobb magyar között nem találtam fideszest, pedig 10. éve kormányozzuk Magyarországot. Ennek fényében az ön vágyát nevetségesnek tartom, és javaslom, akkor beszéljünk erről komolyan, ha az első 10-ben már legalább 5 fideszes lesz. Attól tartok, ez nem holnap lesz. Köszönöm a figyelmét. Köszönöm szépen, miniszterelnök úr. Viszont válaszra megadom a szót Vona Gábor frakcióvezető úrnak. Miniszterelnök úr, lehet, hogy az első 10-ben az imént említett urak még nem szerepelnek, de nagyon jól haladnak ebbe az irányba. És sajnálom, hogy nem értette meg a javaslatomban rejlő lehetőség számára is, hogy tisztázza azokat a vádakat, igen, azokat a korrupciós vádakat, amiket nem csak én, hanem Magyarország számtalan állampolgára megfogalmaz. Volna lehetőség tiszta kártyákat kiteríteni az asztalra, 2 vizsgálóbizottság lenne, az egyiket önök vezetnék, és a Jobbik esetleges orosz támogatását vizsgálná. A másikat mi vezetnénk, miniszterelnök úr, és megvizsgálna, hogy az ön környezetébe tartozó személyek meggazdagodása, mert ne tagadjuk, igenis, ezek az emberek látványosan meggazdagodtak, ez az ő tehetségüknek, szorgalmuknak, tisztességüknek köszönhető, vagy valami másnak köszönhető. Ezt szeretnénk megvizsgálni, szerintem ez egy korrekt javaslat, nem körmönfont javaslat, és most 1 percben majd miniszterelnök úr válaszol, nem csak az fog eldőlni, hogy ön támogatja ezt a javaslatot, hanem miniszterelnök úr, hanem az is el fog dőlni, hogy önnek tiszta a lelkiismerete vagy féle. Amennyiben támogatja, az ön lelkiismerete tiszta, amennyiben nem támogatja, miniszterelnök úr, az ön lelkiismerete nem tiszta. Viszont válasz illeti meg a miniszterelnök urat. Köszönöm a jó kívánságokat, azért kellő szerénységgel azt szeretném mondani, hogy ahhoz, hogy ön személy szerint vagy Jobbik bennünket bátorság tesznek, vessen alá, meg kell még enni néhány gombócot. Másodszorban azt szeretném mondani, hogy megismétlem, nem vagyok hajlandó Romániát csinálni Magyarországból. Nem vagyok hajlandó arra, hogy mindenfajta rendkívüli eljárásokban és egyebekben elvonjam a bűnüldözésre följogosított államhatalmi szerveknek a jogköreit. Bár önök a parlamentből azt akarnak csinálni, jól látom, de ez a törvényhozás helye, és az emberek számára fontos döntések helye, ezért nem áll módonban ilyen akciókhoz segédkezet nyújtani. Ellenben szeretném önt biztosítani arról, csak azért, mert egy kicsit unjuk már itt az önök állandó vádaskodásait, hogy nem fogunk adósok maradni, azt az elvet követjük, hogy amilyen az adjonisten, olyan a fogadjisten. Tele vannak bűnözőkkel. Önök mögött bűnözők álltak. Önöket bűnözők támogatják. Önök egy kitartott párt.
Azt javaslom, hogy álljanak a nyilvánosság elé, és ezt fedjék föl. Köszönöm megtisztelő figyelmet. Ez hangzott el az országgyűlésben, és ezzel a szóváltással tulajdonképpen mindkét önmagát konzervatívnak, vagy jobboldalinak, vagy bárminek, nemzetinek nevező párt súlyos sebet kapott. Hogy mi lesz a vége, azt majd meglátjuk, de igazából a világ korrupciót vizsgáló intézetei Magyarországon a korrupciót igen magasra értékelik, sőt világviszonylatban is ebben a témakörben az élvonalba tartozunk. Tehát az, ami Romániában történt, hogy felállítottak egy korrupciót vizsgáló hivatalt, az egyáltalán nem az ördögtől való, különösen akkor, hogyha a bíróságokon a politikai pártok különböző jeles személyiségeinek a családtagjai vannak döntő helyzetben, hogyha a teljes magyar demokratikus intézményrendszer a párthatalom alá van rendelve, és akár az ügyészséget, akár a rendőrséget, akár a bíróságot tekintjük, a függetlensége minden esetben megkérdőjelezhető, ráadásul a pártállami szerveknek és személyeknek a továbbélése az éppen az ügynöklisták eltitkolása miatt a kelet-közép-európai térségben egyedülálló pártállami továbbélés miatt nagyon sok kérdőjelet vet föl. Az pedig, amit a miniszterelnök mond, hogy önök tele vannak bűnözőkkel, önök egy kitartott párt, mondja Orbán Viktor a Jobbikra. Ez önmagában egy olyan súlyos vád, ami nem maradhat a levegőben. Mindenképpen szükség lenne arra, hogy ebben a kérdésben a miniszterelnök terítse ki a kártyáit. Tehát nem lehet egy pártot, nem lehet egy nemzetcsoportot csak úgy bűnözőnek nevezni, és hogy ennek mi az alapja, hát arra kíváncsiak vagyunk. Halló, halló, szervusz Gábor! Szervusz Tamás, köszöntök mindenkit, aki figyelemmel kíséri a műsorodat. Már elég régen beszéltünk, gondoltam, hogy most kísérletet teszek, hát ha bekerülök az adásba. Nézegettem a napi témáidat, és a miniszterelnök beszédéhez, illetve a közállapotokhoz szeretnék hozzászólni. Igen, hallgatunk. Hát, akkor kezdeném először a miniszterelnök beszédével. Hát abszolút nem lepődtem meg, tehát az a beszéd az arról szólt, hogy a miniszterelnök kinyilvánította abbéli akaratát, hogy nem is gondol még csak nyomokban sem arra, hogy ki lesz majd az utóda. Tehát, hogyha rajta múlik, akkor a kommunista irányvonalat követve, akár 80 éves koráig is a hatalomban, vagy a hatalom közelébe szeretne maradni. Esetleg, hogyha addig a Fidesz nem bírja ki, és elveszíti mondjuk a kormányzás lehetőségét, akkor lehet, hogy már előkészítik Orbánnak a köztársasági elnöki pozíciót, és hát akkor az azt jelenti, hogy újabb 8 évig nem fogunk tőle megszabadulni, hiába nem lesz már esetleg pozícióban a Fidesz. Aztán nem tudom, hogy mennyire mesterkélt volt az, hogy Lázár János kivonult. Tehát rajta azért lehet látni azt, hogy 2010 óta folyamatosan pressing alatt tartja a miniszterelnököt, ő szeretne lenni Orbán utódja, és lehetséges, hogy olyat hallott, ami neki nem tetszett, és ezért fogta a kalapját és kivonult, legalábbis átmenetileg. Csak hát ugye az a probléma, hogy Gábor, ez az ország romokban van, az úgy láttam, hogy nem nagyon érdekli a Fidesz vezetőit. És itt kapcsolódnék, ugye, vagy átvezetném a következő témát, hogy nap-nap után elhagyják ugye az egészségügyi dolgozók, meg gyakorlatilag mindenki, akinek szakmája, képesítése van,
és van egy kis kalandvágya ahhoz, hogy elmenjen Nyugat-Európába, vagy bárhol máshova, mert gyakorlatilag ez az ország, ahogy te szoktad mondani, és maximálisan egyetértek, ez egy lágerország. Tehát ha egy kicsit erősebben akarok fogalmazni, akkor ez 45 után mondjuk Auschwitznak a folytatása ez az ország, sajnos ezt kell, hogy mondjam. És hogyha ilyen állapotok uralkodnak, és ez az állapot esetleg még inkább felgyorsul, akkor gyakorlatilag a munkaképes lakosságnak a döntő része az már szerte a világban fog dolgozni, oda fog adót fizetni, oda fog nyugdíjjárulékot fizetni, és akkor ez azt is vetíti majd maga után, hogy egy 10 éven belül a magyar nyugdíjrendszer az össze fog omlani teljesen. Ugye ennek már az az előszele, hogy Orbánék ellopták a magánnyugdíj megtakarításoknak a több mint 90%-át, és óriási problémák lesznek majd ezen a területen is. Tehát a nyugdíjkérdés, akkor az egészségügynek a kérdése, már most is az van, én hallom több helyről, gyakorlatilag szakembereket nem lehet találni, bármely ágazatot mondom, nagyon oda kell figyelni, mert egyszerűen nincs. Hát nincs asztalos, nincs bádogos, nincs orvosi személyzet, stb. Stb. Most az, hogy van politológus, aki bemegy különböző tévécsatornákhoz és mondja a semmit, azzal nem sokra megyünk. Úgyhogy ez a legfőbb problémám. De hát azt is hozzá kell tennem. Közben hallatszódom azért? Igen, hallgatlak. Ja jó, köszönöm csak. Már megértem, hogy ugye a vakvilágba beszélek. Nem, mondjad csak. Jó, folytatom, köszönöm. Tehát ami végtelen szomorúsággal tölt el, hogy ennek ellenére 51%-on van a Fidesz. Hát én most nem nagyon akarok megbántani senkit, de hát, tehát hogyha ilyen állapotok vannak, akkor óriási problémák vannak az emberek fejébe. Tehát, hogyha folyamatosan megválasztják azt a tömböt. Gábor, egy dolognak a következménye ez, a bevándoroltatás kérdésében, ez a kerítésügy, és hogy a Angela Merkel féle csoporttal Orbán Viktor szembeszállt, és tulajdonképpen az európai politikai térben bizonyította azt, hogy nem csak a liberálisok nézőpontja az egyedüli érvényes nézőpont, sőt Európa a végnapjait éli, miután már több mint 1 millió bevándoroltatott lepte el Németországot. Ennek van egy politikai felhajtó ereje. Ugyanakkor ez a kijelentés, hogy önök bűnözők kitartottjai, ez valahogy arra emlékeztet engem, mint amikor az ítéletet hamarabb felolvassák, mint a vádat. Tehát egyelőre nem tudjuk, hogy kicsoda, miért, mikor, hogy, meddig, merre, csak azt látjuk, hogy ítéletet hirdetett a miniszterelnök, és akkor emlékezzünk vissza, hogy mely történelmi korszaka volt az Magyarországnak, a megszállt idegenek által megszállt Magyarországnak, amikor lehetett ítéletet hirdetni vád nélkül. Igen, válasszuk szerintem kétfelé ezt a kérdést, tehát a nagyon fontos kérdést. Egyrészt a miniszterelnök sokszor kapkodott, és egymásnak ellentmondó tevékenységet folytatott, illetve amit tett, azt már tehát jóval, évekkel korábban meg kellett volna tenni, tehát a határzárat. Azért ne felejtsük már el azt, hogy gyakorlatilag 2011-12 eleje óta ellenőrizetlenül jöttek be sokszor terroristák, vagy terrorista gyanús alakok, elemek, akikről tényleg kiderült, hogy Magyarország volt a központjuk, itt beszélték meg azt, hogy hol fognak robbantani, és milyen terrorcselekményeket fognak végrehajtani. Aztán, amikor ez az erőszakos bevándoroltatás, vagy megszállás, teljesen mindegy, hogy nevezzük, ez felgyorsult, akkor elkezdett ugye a Fidesz kapkodni, de a Jobbik már 4 évvel ezelőtt is megmondta, hogy ezzel a kérdéssel komolyabban kell foglalkozni, mert óriási problémák lesznek. Hát itt vannak az óriási problémák, tehát nagyon későn kezdett el a miniszterelnök
foglalkozni ezzel a dologgal. Jó, hát elhiszem, hogy lefoglalta minden idejét az, hogy ő maga, illetve a pártársai mennyit tudnak lopni, milliárdokat, 10 milliárdokat, 100 milliárdokat, az leterhelte ugye gyakorlatilag a erejének, idejének 80-90%-át. A másik része a dolognak pedig az, hogy hát ez nagyon jól jött a miniszterelnöknek és a Fidesznek, mert elterelte a belpolitikai problémákról a figyelmet. Tehát ugye azóta nem nagyon hallunk semmit a Questor ügyről, a devizahiteleseknek a problémájáról, akkor a Tarsoly ügyről, most őt ugye már elég régóta kiengedték, hát gondolom nem tett terhelő vallomást a Fidesz politikusaira, ezért kiengedték, de például itt van a Simon ügy, az a mai napnak a fejleménye, hogy kiengedték ugye a 18. kerületi MSZP, egykori MSZP elnököt, és megtarthatta a lopott vagyonát, tehát ebből is az látszik, hogy a Fidesz és az MSZP a háttérbe összefog egymással, bevédi egymást, viszont amikor választási ciklus van, akkor azért odapörkölnek egymásnak, jelen pillanatban most ugye a Fidesz az MSZP-nek, de amikor úgymond holt szezon van, akkor ezek az ügyek, amik a választás előtérbe kerülnek, ez ugye a háttérben megoldódik, ez a nagy probléma. Tehát az MSZP a Fidesz az MSZP-t soha büdös életben nem fogja elszámoltatni, ez a nagy problémám vele, és közben pedig döglődik, haldoklik az ország. És hogy felháborítanak tartom, gyakorlatilag a politikus bűnözőket senki, semmilyen állami szervezet nem számoltatja el. Ugye ez most a nagy probléma. Gábor, kire gondolhat a miniszterelnök, amikor azt mondja, hogy önök bűnözők kitartottjai, és ezt mondja a Jobbik elnökének? Aha. Hát szerintem a felcsúti magánnyugdíjtolvaj saját magából indult ki, mert ő a legveszélyesebb bűnöző, aztán ezt el tudom mondani a saját pártársairól is. Ugye konkrétumokat is lehet mondani, a magánnyugdíj megtakarításoknak az elvétele, akkor a béreknek az alacsonyan tartása, akkor az, hogy a nemzeti szót azt úgy sajátították ki, hogy állami monopóliumot hoztak létre a nemzeti szóból, itt van ugye a nemzeti dohánybolt, azt azért szívesen megkérdezném egy fideszes politikustól, bűnözőtől, hogy mitől nemzeti egy dohánybolt. Azért, mert ők azt mondják? Hát igen, szóval a Bagó áruda az nem nemzeti, és hogyha erre használják, akkor tulajdonképpen a klozetre is, vagy bármire lehetne mondani, hogy nemzeti, ez önmagában nemzetgyalázás. Hát ez így van. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy ez a lufi az mikor fog kidurranni, amit a Fidesz mesterségesen tart fönt. Most még egy dolog ezzel kapcsolatosan. Azt nem értem, tudod, hogy a Fidesz 2/3 van, és akkor ehhez képest a Jobbikban keresik a hibát. Ugye ezt nem nagyon tudom megfejteni az okát. Hát várjál, ez az lehet az oka, hogy a Jobbik ugye nem régen még a második legerősebb párt volt, lehet, hogy most is az, nem tudom. Utána mondtak olyasmit, hogy lejjebb csúszott, és valójában a miniszterelnöknek ez a kard-ki-kard támadása, miközben azért számos programpontot a Jobbiktól átvéve erősödött meg ennyire, hogy most 51% fölött mérték legutóbb. Ez azt is jelenti, hogy a Jobbikban látja a legnagyobb riválisát, és nyilván azért támadja ilyen hevesen. Viszont ebből a heves támadásból adott esetben a közönség, a választók profitálhatnak, vagyis jobban tájékozódhatnak, hogyha kiterítik a lapokat, mert egyelőre mintha pókerjátékosok lennének egymással. Vona Gábor megnevezte, tehát Habony Árpád, Endi Vajna és a felcsúti polgármester az, aki leginkább irritálja a közvéleményt, de az úgynevezett
fideszeseknek a rendkívüli gazdagodása az számos egyéb módon tetten érhető. Az pedig, hogy korrupciót vizsgáló hivatalt a miniszterelnök nem akar felállítani, és akkor azzal védekezik, hogy mi nem leszünk Románia, hát akkor ne legyünk annyira sem Románia, hogy szó nélkül tűrjük a románok magyar ellenes akcióit, tehát ne legyünk Románia, engedjék szabadon Beke Istvánt, és engedjék szabadon mindazokat, akiket meghurcoltak, és jóvátételt adjanak a meggyilkolt magyarok százezreinek. Tehát itt azért lehet azzal a mondattal együtt gondolkodni, hogy ne legyünk Románia, de hogyha csak a korrupció vizsgálatát utasítja el, a többiben pedig, mint a hal néma marad, akkor ez egy furcsa helyzet. Igen, hát a múlt héten volt neked egy elég érdekes beszélgetésed egy hölgyel, aki nagyon kiállt Avram Janku, a román tömeggyilkos mellett, aki magyar emberek százezreit gyilkoltatta meg. Úgyhogy ezt azért tartottam felháborítónak ezt a beszélgetést, mert én elhiszem a hölgynek azt, hogy ő nem tesz különbséget ember és ember között, ez idáig rendben van, de akkor meg kéne mondani ezt a románoknak is, hogy ne tényleg különbséget magyar ember és román között, mert azért nem szabad elfelejteni, hogy az évszázadok során, de vegyük csak a 20. századot, rengeteg magyar embert írtottak ki a szószoros értelmében, és ezt soha nem lehet megbocsájtani. Igen. Tehát aki mondjuk a te műsorodban Avram Jankut élteti, és a románok mellett kiáll, ne haragudj megért, én azt nem tartom embernek. Tehát el lehet mondani a véleményét, de szerintem ez nem az a fórum. Tehát itt sok minden vélemény elhangozhat, de azért egy szint talán nem nagyon kéne süllyedni szerintem. Hát nézd Gábor, én nem bántam meg, hogy az a hölgy elmondta a véleményét, mert legalább ebben a kérdésben hallottuk az ellenségeinknek a véleményét, hallottuk azoknak az álláspontját, akik a tömeggyilkosságokról nem akarnak tudomást venni, és akik a mai világban egyfajta többségi véleményként jelenítik meg a magyar gyűlöletet, hiszen nem csak Románia, hanem Szerbia, Szlovákia, de még Csehország is fertőzött sok szempontból az ilyen és ehhez hasonló magyar üldöző gondolatokkal. Tehát nekünk látnunk kell azt, hogy milyen közegben élünk. Hát az a nagyon nagy probléma, hogy 90 óta Magyarország, én kimondom, egy zsidó gyarmat. Tehát itt a jelenlegi politikai hatalom, tehát a Fidesz, korábban az MSZP és az SZDSZ abból élt, hogy elment hanukázni, elmentek ugye ilyen eseményekre, találkoztak, közben megbeszélték a nemzet ügyeit. Hát nekünk ugye nemzet, nekik nem az, nekik pénzforrás, és gyakorlatilag azért tartunk most ott, ahol, mert nem magyar emberek, én ezt kimondom, nem magyar emberek irányítják ezt az országot, hanem 2-es, 3-as állampolgárok, akik nagyon komolyan kötődnek Izraelhez, a Közel-Kelethez, és csak a saját zsebük tömését tartják szem előtt, más abszolút nem érdekli őket. Hát ebből is látszik, azt tudod, hogy élhetetlen már ez az ország, aki teheti, az elmegy innen, gyakorlatilag maradnak a nyugdíjasok, maradnak a szakképzetlenek, maradnak a cigányok azok borzalmas mértékben szaporodnak, tehát ezzel is kéne valamit kezdeni, mert nem nagyon szeretném, hogyha még az én életemben lenne az, hogy Magyarország cigányország lesz, ezt nagyon nem szeretném megélni, de sajnos ebbe az irányba haladunk. Hát vannak megyék, ahol 100 csecsemőből több mint 90 cigány. Ezt is valahogy vagy felül kéne vizsgálni. Ugye ez a Kádár rendszerbe kezdődött el, és hát azt sem értem, tudod, hogy jó, most ebben nem akarok belemenni, mert akkor vita lesz, ezt inkább hanyagolom, de azt azért elmondom, hogy a 70-es években kezdődött ugye a Kádárnál az, hogy
szólt a cigányoknak, hogy nem baj, hogy szaporodjatok, csak majd mi eltartunk benneteket, és aki, zárójeles mondat, aki meg nosztalgiázik a Kádár rendszer iránt, a 360-as kenyérért, annak azt tudom mondani, hogy a 360-as kenyeret most úgy hívják, hogy államadósság. Tehát amit abban a kommunista, szocialista rendszerben feléltek, azt most ránk terhelik többszörösen. Tehát akik abban a rendszerben jól éltek, azok felélték sok esetben a gyerekeik, unokáik jövőjét. Visszatérve a cigányokra, mindenféleképpen kezelni kell a helyzetet, és én azt is mondom, hogy ezeket a cigány önkormányzatokat, Farkas Flóriánt, Kolompár Orbánt el kell számoltatni, mert ezek gyakorlatilag ugyanolyan bűnözők, mint a magyarországi politikusi réteg, akik hatalomban voltak korábban, illetve most is. Számolatlanul mennek át a kezeiken a 100 milliárdok, amikkel nem tudnak elszámolni. Hát itt van ugye 50 milliárd forintért megpróbáltak 2005 és 2015 között beindítani egy úgynevezett roma integrációs programot. Gyakorlatilag abban merült ki az egész, hogy ellopták a teljes összeget. És felelősségre vonás nem volt. Ugye egyik cigány ott áll a másik cigány mögött, Orbánra és Farkas Flóriánra gondolok, veregetik egymás vállát, aztán megérkezik Lázár János, és nem történik semmi. Tehát én azért nagyon szeretném, hogyha egy teljes politikai váltás lenne, és mondjuk a Fidesz az MSZP-vel karöltve eltakarodna nem csak a hatalomból, hanem a politikai életből, mert ezt nem hiszem, hogy sokáig lehetne csinálni. Most Gábor, amit láttunk a tegnapi franciaországi eredményeken, hogyha a nemzeti párt erősödik, akkor létrejön a nagy koalíció. Itt már több példát tudunk rá, tehát a Fidesz az MSZP-vel akkor is összefogott, amikor Gyöngyösi Márton mondott egy olyan mondatot, amit félre magyaráztak, és bármikor, hogyha a Jobbik megerősödne, hogyha most a Jobbik lenne a legerősebb párt, akkor is megtennék ugyanazt, amit Sárközi vezényelt le. A szocialisták inkább szavaznak a konzervatív jobb középre, azért, hogy a nemzeti párt ne tudjon kormányozni, vagy ne tudjon nyerni választást. És ez azért intő példa, mert valójában a megoldás nem a politikában van. A politika egy esély arra, hogy legyenek pénzek, legyen valamiféle hatalom, amivel a nemzeti oldalt lehet szervezni, segíteni és egységesíteni. Aki úgy gondolkozik, hogy egy párt az fontosabb, mint a nemzet, az többet árt, mint hogyha semmit sem tenne. Ebben neked igazad van, én is úgy gondolom, hogy a nemzet a legfontosabb, de ezt jelen pillanatban csak pártok útján lehet megoldani, és én biztos vagyok abban, hogy a Jobbikban is vannak hibák, mint mindenhol, de hát azért a Fidesz meg az MSZP 3 cikluson keresztül voltak hatalmon, és gyakorlatilag egyre inkább nyomták bele a magyar emberek fejét a sárba, akkor most nagyon finoman fogalmaztam, és én csak abban hiszek, hogy ha a Jobbik hatalomra kerül, akkor is tudom, hogy nem lesz kolbászból a kerítés, és dolgozni kell, de bízom abban, hogy egy kiszámítható országban élhetünk mindannyian, ahol tudunk gyarapodni, az, aki dolgozik, és jutunk 1-ről a 2-re. És azt is várom a Jobbiktól, bár még a 2018-as választás nagyon messze van, hogy visszamenőlegesen számoltassa el az elmúlt 25 év politikai bűnözőit. Tehát ne legyen az, hogy egy Simon Gábor, egy Gyurcsány Ferenc, egy Orbán Viktor, egy Lázár János, egy Kósa Lajos tönkreteszik az országot, saját környezetüket, városukat, ellopják a pénzt, ott marad az adósság, és mi meg kis emberek fizetünk, mint a katonatiszt. Hát ezt most már egyszer is mindenkorra be kell fejezni, tiszta és világos viszonyokat kell teremteni, de nem ezekkel a pártokkal. Tehát igen, itt a hát Fidesz, MSZP, DK-t el kell számoltatni mindenképpen. Gábor, akkor innen folytatjuk legközelebb a Köszönöm szépen. Még egy dolgot szeretnék elmondani, hogy én ebben az évben többször már nem jelentkezek, és
mindenkinek szeretnék áldott, békés karácsonyi ünnepeket kívánni, és egy a 2015-ös évhez képest egy sokkal, de sokkal boldogabb 2016-os esztendőt minden magyar embernek. Úgy legyen, áldott karácsonyod, Gábor. Szervusz, a jóisten áldjon. Halló, halló, Ferenc! Na, itt egy kicsit megszakadt a vonal. Közben akkor van egy kis időnk, akkor kérek szépen visszajelzést, hogy milyen a vételnek a minősége. Kaptunk olyat a műsor elején, hogy nem jön be, és gond van a vétellel, és reménykedem abban, hogy ez valamilyen módon rendeződött. Halló, Ferenc! Halló, Isten áldja, Tamás! Isten hoztak, kedves Ferenc! Szeretnék hozzászólni a Gábor mondani valójához, hogy tulajdonképpen azokat kellene, illetve hát nemhogy elszámoltatni, a nyilvánosságra kéne hozni a Fidesz kormánynak azt a 90 éves eltitkolt dolgokat, amik le vannak titkosítva. Például, bizony. Mondjuk például igen. A magánnyugdíjpénztárakkal kapcsolatosan az a helyzet, hogy ez nem biztos, hogy jól látja a Gábor, hogy ellopta a Fidesz a magánnyugdíjpénztárakat. Tudniillik, a helyzet az, hogy miután belenyúlta a Fidesz a magánnyugdíjpénztárba, ez tény és való. De akkor, mikor ő már belenyúlt, akkor már a nyugdíjpénztárak tulajdonképpen, tehát a nyugdíjpénztárakba befizetett összegeknek a túlnyomó többségét már a nyugdíjpénztárak és a hozzájuk csatlakozó szervezetek már mind ellopták. Tehát, hogyha még hagynak nekik kis időt, akkor semmi sem marad a nyugdíjpénztárakba, tehát erre megfelelő tanúsítás az, miután elszámolták tehát megszüntették a nyugdíjpénztárakat, és visszafizették volna az embereknek a bizonyos részeket tehát a befizetett összegekből, hogy a túlnyomó többsége alig kapott valamit vissza, mert már nem volt pénz. És azt is mondjuk el, hogy miközben önkéntes magánnyugdíjpénztárakról beszéltek, ezek korán sem voltak önkéntesek. A Duna Televíziónál, amikor dolgoztam, akkor azt mondta a munkaadó, hogy kötelező magánnyugdíjpénztárba fizetni azt a járulékot. Tehát végül is mindenféleképpen azt a bizonyos százalékot, amit meghatározott a törvény, azt vagy a magánnyugdíjpénztárba fizette be, vagy pedig az állami nyugdíjpénztárnál hagyta, de az a bizonyos százalék az el volt különítve. Tehát egyik ez. A másik az, hogy hasonló dolgokat csináltak, csak erről nem nagyon beszélnek a különböző biztosító társaságok, akik ilyen nyugdíjkiegészítő biztosításokat, vagy pedig ilyen életbiztosításszerűségeket kötöttek, amiknek a túlnyomó többsége már kezd lejárni, és itt is, hogy mondjam, kifosztották az ügyfeleket nagyon szemét módon, de erről egyáltalán nem akarnak beszélni az emberek sem, mert a túlnyomó többsége, akik ugye már lejárt a biztosítási idő, és ugye felvették azt az összeget, hát tulajdonképpen szégyelnek róla beszélni, hogy át lettek verve. Ennyit a Gábornak a hozzászólásához, és a másik az, hogy tehát tulajdonképpen oda kell jutni a magyar népnek, hogy nem szabad pártokba gondolkozni. Igen, Ferenc látta ezt a szóváltást a két pártvezér között? Igen, láttam. Hát én ezen csak mosolyogni tudok.
Igen, érdekes egyébként, hogyha itt azt mondják, hogy bűnözők, vagy korrupció van, hát akkor az lenne a legalapvetőbb dolog, hogy egy korrupciót vizsgáló bizottságot, majd hivatalt felállítanak, és amikor a miniszterelnök megtagadja a korrupció vizsgálatát, és azt mondja, hogy van itt ügyészség, bíróság, rendőrség, és nincs szükség semmilyen más vizsgálatra, akkor megfeledkezik ezeknek a viszonylagos függetlenségéről, igen, vagy a csak függetlenség mosolyogni hiányáról. tudok, mert itt van, most a másiknak a nevére nem emlékszek már, azt hiszem a Zugló polgármestere volt, felállítottak már itt egy ilyen korrupciós vizsgálóbizottságot, az egyik főnöke a budai, nem tudom mi volt a keresztneve, a másik meg a Zuglónak a polgármestere lett későbbiekben, amik tulajdonképpen egy minimális ideig működtek, eredményt nem mutattak föl, aztán gyakorlatilag nem is beszéltek róla. Igen. Tehát erről ennyit. Na most még az első betelefonáló a szobrokkal kapcsolatosan, igen, amiket mondott. Tehát annyit szeretnék ezzel kapcsolatban mondani, hogy a Tisza István szobra, amiről beszélt, igen, hát azért az meglátszik, hogy a Tisza István szobrát azt ki csinálta, hát a Zala György csinálta. Igen. Na most hát hozzámérni a mai vagy a közelmúltban lévő művészeket igazából nem lehet. Na most én is láttam ezeket a szobrokat, és megnéztem ezt a teret. Ezt a Kossuth szoborcsoportot, ezt nem tudom, hogy eredendően ki csinálta, mert sajnos nem volt rá kiírva az alkotójának a neve. Tehát erről ezt nem tudom, nem vagyok benne tájékozott. Nem is fontos, mert annyira csapnivaló szobor, hogy ahhoz nem kell szakértőnek lenni. A magyar embert sérti a méltóságában az, hogy Kossuth Lajosnak, a nemzet egyik legnagyobbjának ilyen típusú szobrot állítsanak, főleg ott a Zala György szobor szomszédságában. Igen. Tehát ezt a szobrot mindenképpen le kell cserélni egy méltóságteljes, Kossuthhoz illő szoborra, és ahogy annak idején még egy másik televízióban hirdettük meg a megmozdulást a Károlyi szobor ellen, és nem is gondoltuk volna, hogy sikerünk lesz, hogy eljön az idő, amikor kap az a szobor egy hurkot és eltávolítják onnan, úgy ezt a szobrot is le kell cserélni, csak ahhoz először a közvéleménynek tudomásul kell vennie, hogy mi is van ott. Na most ehhez még egy-két mondatot szeretnék hozzáfűzni. Hát itt igazából valójában a közvéleménynek nagyon sok köze lehetne, illetve nyomása lehetne rá. Tehát a legnagyobb baj, hát nem tudom, hogy Tamás mennyire ismert ezekbe azokban a művészkörökbe, mert itt tulajdonképpen vannak ilyen különböző bizottságok, meghívnak embereket zsűribe, hogy azok véleményezzék ezeket a szobrokat, amiket beszélünk, és ennek a felállítását, stb. És hát igazából ezen bizottságokban hát nagyon sok kívánnivaló van a vélemények között, és hát nem megfelelő emberek, s nem megfelelően, tehát nem is olyan mélyen kellene ezt keresni, hanem azt a bizonyos művészcsoportokat, illetve klikkeket kellene megszüntetni. Hát pártcsinovnyikok vannak ott, tehát... Igen, tehát vagy pártcsinovnyikok, vagy valamilyen szinten érdekeltek ebbe a dologba. Erről nagyon sok mindent lehetne beszélni, és főleg itt van ez a kutya elásva. Na és még egy mondatot, és aztán befejezem a szobrokkal kapcsolatosan. A parlament déli oldalán, a Kossuth térnek, tehát a Kossuth téri metroállomásnál ugye felállították az Andrássy Gyulának a szobrát, illetve hát újra öntötték a régi alapján. Hát itt is mondjuk az a szobor az valójában szép, meg aránylag jól sikerült, de hát itt is ennek alapján, mikor ezt meghirdették, hogy ki fogja nyerni ezt a pályázatot, hogy melyik művész vagy művészcsoport fogja ezt csinálni, hát itt már előre el voltak döntve azok, hogy kik fogják, hiába pályáztatták meg, és komoly pályázati díjakat kellett befizetni, itt már előre el voltak döntve, hogy kik nyerik, csak
megcsinálták a cirkuszt, hogy a pályázatot kihirdetik, illetve megtörtént. Ez ismerős máshonnan is. Igen, tehát ezek jellemzőek, tehát itt bizonyos klikkek vannak. Hát tulajdonképpen ennyit akartam mondani, és hagyok másoknak is szót. Isten áldja, Köszönöm Tamás. szépen, jó Isten áldja meg, Ferenc. Igen, szóval ezeknek a szobroknak a furcsasága, és egyáltalán, hogy Magyarországon ilyen szobor ügyek vannak, igazából a Szabadság téren az a parkolóhoz való lejárat lépcsőjének a hátsó oldalához bigyeztett Gábriel arkangyalos szobor, az is valójában méltatlan az arkangyalhoz és az általa védett Magyarországhoz. Szóval nem szabadna ekkora baklövéseket tenni, hogy egy szobor meg egy parkoló lejárat egybe van építve, és az, hogy a mazsihisznek ez egy kedvelt tiltakozási területe, és mindazt a szemetet, amit odahordtak, azt egyszerűen rendőrökkel őriztették, nem merték helyre tenni a dolgot. Ez mutatja Magyarországnak a megszállt helyzetét, és mutatja azt az igazságtalanságot. A szoborügyek pedig folytatódnak. Hóman Bálint szobra mögül Székesfehérvár immáron kihátrált, az az alapítvány pedig, amely fel akarja állítani a szobrot, közadakozást hirdet. Na most, amikor az ország ennyire ki van zsigerelve, és ennyire nehéz helyzetben van mindenki, hogy a mindennapi megélhetése sem biztosított, és nem tudnak közadakozni az emberek, akkor abban reménykedni, hogy 11 néhány millió forint majd összegyűlik, és akkor lesz Hóman Bálintnak szobra. Ez tulajdonképpen kihátrálás, mert Hóman Bálintnak ilyen módon nem lesz szobra, és azt sem tudjuk, hogy az a pénz az miként gyűlik össze, tehát valami ellenőrizetlen folyamat indult el, és akkor itt hívom fel a figyelmet, hogy a Hóman Bálintról szóló film megtekinthető a honlapunkon, 14 perces, tehát mindenképpen be lehet iktatni a napi tevékenységek közé, és hogy Hóman Bálint Klebersberg Kuhnóval együtt a nemzeti iskola rendszernek a megalapozója, ma is állnak azok az iskolák, és ma is az jelenti az oktatási rendszerünknek az alapját, amit Klebersberg és Hóman felállított. Ez mutatja, hogy őt nem mint politikust, hanem mint nemzetpolitikust kell tekintenünk, az pedig, amivel vádolják, hogy a nyilasokat úgymond kiszolgálta, azért mégis tudnunk kell, hogy 44. március 19-e a német megszállás napja után ő már nem volt kormánytag, annak ellenére, hogy családja német származású, tiltakozott a német megszállás ellen. Nem lehet a holokausztot tokkal vonóval Hóman Bálint nyakába varni. Az a koncepciós per pedig, amit folytattak ellene, az önmagában is már meg lett semmisítve, az akadémiai tagságát pedig csak azért nem tudják helyreállítani, mert olyanok ülnek az akadémián, akik a mazsihisszel forró dróton vannak összekötve, és nem tudományos, hanem elsősorban politikai tevékenységet folytatnak a történészek. Az, hogy jeles, szakértő történészek nem lehetnek akadémikusok, mert ki vannak rekesztve, ez mutatja, hogy Magyarországon az akadémia soha nem volt ennyire átitatva a politikával, ráadásul az idegen érdekeket kiszolgálók
akarnak megfelelni az akadémikusaink. Tehát van itt baj bőven, van nyomorúság, és talán bízhatunk abban, hogy ez a mélypont, és innen lesz valamiféle változás. Ugyanakkor a Homan szobor ügyét a miniszterelnök magához vonta, majd pedig hagyta az egészet elszunnyadni, tehát itt Orbán Viktornak a felelőssége is megmutatkozik abban, hogy Magyarországon Homan Bálintnak nem lehet szobra egyelőre. És hogy hol van a történetnek a vége, mert hogy nagyon sok jó magyar embert meghurcoltak, tönkretettek, halálba kergettek, vagy éppen úgy, mint Homan Bálintot, Vácot a fegyházban sanyargatták, úgy, hogy testsúlyának a felét elveszítve, tulajdonképpen ennek következtében halt meg. Halló, szervusz Ildikó! Szervusz Tamás! Sajnos nem volt egy ideig adás. Ó, igen, hallom, és szomorú vagyok miatta. Igen, és hát emiatt is nem tudom, hogy miről volt szó, a szobrok problémáját hallottam. Igen, most éppen szobroztunk, de valójában van itt egy számodra kedves téma a mai napon. Igen. Mert hogy Bolyai Jánosnak a születésnapja van. Ó, Istenem, hát ez nagy örüljünk neki. Hibám, hogy ezt elfelejtettem. Igen. A Jóisten éltesse Bolyai Jánost a mennyei Magyarországon, és örülhetünk annak, hogy van a magyarok között néhány ember, aki figyel rá, és tudja, hogy ki volt ő. Igen, és aki szeretné helyre tenni a világ közvéleménye előtt is az ő nevét, mert itt nagyon sok kérdés felmerül vele kapcsolatban, és senki nem hajlandó ezzel foglalkozni. Tehát az a baj, hogy azok, akik valóban értenek ahhoz, hogy ő milyen hatalmas munkát végzett, azok nem ugye szakmailag vizsgálják az életművét, és azokat a humán vonatkozásokat már nem tudják figyelemmel kísérni, amivel ki lehetne bogozni a csomókat. Igen, és ráadásul miután polihisztorról van szó, így minden jelenkori szakembernek a területéről Bolyai János kilóg. Igen. De hogyha részletesen végignézzük az életét, azért itt a magyarságra vonatkozó egy-két dolgot le kellene szögeznünk. Tehát egy picit magunkba kellene nézni. Ugyanis ő kisnemesi, tehát székely származású volt, és székelyek között, tehát magyar közegben dolgozott. Na most az, hogy mégsem érte el a világ hírnevet, amit el kellett volna érni, az egyrészt, sajnos ezt ki kell mondanunk, ez ennek a magyar közegnek volt a hibája. Igen. Ugyanis hát a családja sem segítette. A közvetlen környezete sem segítette, mert az apját nagyobbra tartották, mint őt. Ő visszavonult a kis szobájába, és naphosszat dolgozott, és ezt valahogy nem értették az emberek. Tehát nem tudott igazán a gazdaságával foglalkozni, mert ő a matematikával foglalkozott. Azon kívül azért azt is hozzá kell tennünk, hogy érdekes mód, aki jó matematikus, az jó zenész is. Igen, tehát, hát összefügg. Igen. Tehát Bolyai János már, amikor a Bécsi Hadiakadémián tanult, kitűnt a hegedű játékával, és a rokonság elmesélte, ez szerepel az emlékiratokban, hogy egyszer beugrott a bécsi
operaház zenekarában, mert hiányzott a szólóhegedűs. Az igen. És most nem tudom, hogy melyik operát adták elő, de gyönyörűen végigjátszotta. És hát az egyik Habsburg főherceg is jelen volt, úgy tudom, Albert főherceg, aki a műszaki főiskola főprotektora volt, igen. És hát innen is származott az a nagyra becsülés, amit Bolyai János iránt érzett. Csak ez sem volt elég ahhoz, hogy megkapja azt a segítséget, amire szüksége lett volna. Na hát lehet, hogy ez botfülű volt, ez az Albert, nem értette meg, hogy akár, hogyha csak zenészként tekint Bolyai Jánosra, akkor is meg kellett volna neki adnia minden segítséget. Igen, de azt kell mondani, hogy a Bolyai János miután elvégezte a hadiakadémiát, utána Temesvárra került, aztán mint katona. Aztán áthelyezték Aradra, utána a híres, most kiugrott a fejemből annak a városnak a neve, ahol híres egyetemmel is működött. Göttingen, vagy? Nem, ez ott a keleti részeken van az ukrajnai. Ja. Igen. Tudom, igen, valamelyik ez az észlet-litván közül az egyik és ország, és a német lovagrend után német neve van. Igen, és aztán került Csehországba, és akkor szerelt le. Most mindegyik állomás helyén a saját fölöttesével tudatja, hogy mind dolgozik. És ezektől a fölöttesektől nem hogy segítséget kapna, hanem állandóan gáncsolják. Mert hogy a főnök ostoba. Igen. És ez odáig fajul, hogy az appendixnek, tehát ugye a főművének az eredeti példányát, a kéziratát átadja az egyik főnökének, amit soha nem adott az a bizonyos katonai fejjel neki vissza. Tehát a mai napig keresik a tudománytörténészek ezt a kéziratot. És közben pedig azt látjuk, hogy más városokban, tehát Kazányban, Oroszországban egy Lobacsevszky ugyanazon dolgozik, és őt pedig világhírnévre tesz szert, a cár kedvence lesz, Gauss ugyancsak azzal dicsekszik, hogy ő már ezeket a dolgokat megfejtette, őt is a porosz császár nagy kegyben részesíti, és Bolyai János itt egymagába szegényen hal meg. Igen. És soha senkitől segítséget nem kap, sőt vádolják, sőt rágalmazzák, hogy összeférhetetlen. Holott az egyik felettese egyszer ezt őszintén megírja, nem hogy összeférhetetlen, hanem a világ legjámborabb embere. Tehát a környezet miért nem segíti a zseniket? Miért nem segíti? Mindenféle rágalmat el kellett viselnie ott Marosvásárhelyen, ahol az élete utolsó évtizedeiben dolgozott, még a családjába is. És sajnos az a hagyaték, amit nem volt ideje kiadni, azt én úgy érzem, hogy a család elkótyavetjélte. Tehát 18 000 oldalból 4 000 oldal hiányzik. Igen. Hányan betekintettek és eltüntettek onnan részeket, szóval a bolyai kéziratnak a sorsa, a későbbi felbukkanása is egy külön történet. Ugyanakkor valahogy mégiscsak a világ tudomásul vette az ő zseniét, csak
nem annak megfelelően. Tehát nem bizony. valami mégis kiszivárgott ebből, és az a nyomorúságos magyar sors, amit ő megélt, az majdnem szükségszerű volt. Tehát nem is lehetett Magyarország és Erdély annyira provinciális volt a német és egyéb európai területekhez képest, hogy egyszerűen aki nem ment oda, az nem is tudott bekerülni a vérkeringésbe. Tehát Gauss, amikor felismerte Bolyai zseniét, akkor inkább arra hivatkozott, hogy az az ő zsenialitásának a kisugárzása, és Bolyai csak papagájként ismétli a tőle hallottakat. Tehát valahogy nem egyszerű ez. Igen, de álnok, tehát egy álnok tudós volt maga Gauss is, mert az egyik barátjának fennmaradt a levél, azt írta erről a Bolyai műről, az appendixről, hogy annyira tömör és annyira zseniális, hogy az emberek nem fogják megérteni. Igen, és úgy is lett. És így is lett, de ott elismerte, hogy zseniális. Tehát ez az alattomosság egy tudóshoz nem méltó. Hát igen. Szóval Gauss ennek ellenére nagy matematikus volt, és méltó társa Bolyai édesapjának, meg Bolyainak is lehetett volna olyan mentora, csak valahogy úgy látszik, hogy van egy szint, amikor már nem teszi meg. Valóban, szóval Gaussnak a legnagyobb a felelőssége, mert őt, mint tudós fejedelmet az egész világ ismerte és elismerte, és neki lehetősége lett volna arra, hogy Bolyai Jánost felkarolva méltó helyre tegye. És nem őt karolta fel, hanem Lobacsevszkijt. Igen. Úgyhogy Lobacsevszkij művét küldte el Bolyai Farkasnak nagy kárörvendve, hogy íme valaki megfejtette a dolgot, de nem fejtette meg a párhuzamosokat. Bolyai János fejtette meg. Most van itt még egy dolog, ami nagyon-nagyon fájó, hogy ugye Bolyai János 1860-ban halt meg, hát 1849-ben a szabadságharc bukása után ugye még kevesebb lehetősége volt arra, hogy a világ megismerje. Igen. És ekkor történik meg az, hogy azt a két ládát, amiben az ő kéziratos hagyatéka van, egy ismeretlen kis tanárra, Szabó Sámuelre bízzák, ez a tanárember is székelyföldi, de nagyon furcsa kapcsolatai vannak. Tehát beutazza egész Európát, holott a bolyaiaknak ugye arra nem volt pénzük, hogy Göttingenbe utazzanak. Tehát valószínűleg ez a Szabó Sámuel a szabadkőműves páholyokból kapta a pénzt. Mert már ekkor működtek ezek a bizonyos szabadkőműves páholyok, akik Eötvös Lóránddal voltak kapcsolatban. Tehát a következő évtizedekben az a nagy-nagy baj zúdult a magyar tudományos életre, hogy egyrészt idegen érzelmű professzorok foglalták el az akadémián és a legfontosabb posztokat, másrészt azok a szabadkőművesek befolyásolták a magyar tudományos élet további alakulását, akik ugyancsak nem voltak magyar barátok. Tehát ekkor már a szabadkőművesség felhígul, és hát tudunk olyan levelekről Eötvös Lóránd tollából, amelyekben zsidó származású hallgatóknak kérnek ösztöndíjat. És ezt Eötvös Lóránd intézte el.
Igen, szóval ez a Königsbergről és környékéről elinduló vándorlás, ez Európában megváltoztatja a szabadkőműves páholyoknak az összetételét is. Kezdetben azért nem volt ez ennyire egyértelmű, mint ami a 20. században megmutatkozott. A szabadkőművesség a legsúlyosabb nemzetrontó erőknek lett a fókuszpontja, és ez kihatott minden nemzeti gyökerű tudósra. Igen, hát sajnos ezt kell mondani, és még egy érdekes vonulatot vettem én észre Bolyai János életművének tehát a sorsa alakulásában. Igen. Azt, hogy Eötvös Loránd nagyon-nagyon közel került a bolyai hagyatékhoz. Most Eötvös Lorándnak az apja, a kis Gyelek Lóránddal járt Erdélyben 3-szor is. És Eötvös József volt az, mármint Loránd apja, aki a bolyai hagyatékot felkéri Budapestre, hogy tanulmányozás véget. És itt valami nagyon-nagyon gyanús dolog történik, hiszen 1860-tól, amikor a világ először kap hírt a bolyaiakról, egy Schmidt Ferenc nevű temesvári építész ad ki egy kis recenziót a bolyaiak munkásságáról. Ezután az összes európai tudós elkezdi keresni a bolyai hagyatékot. Tehát megmaradtak levelek a nagyon-nagyon hiányos hagyatékban, amelyek Itáliából, tehát Olaszországból jöttek, Battaglini professzortól, Franciaországból jöttek egy Üel nevű professzortól, hogy szeretnének betekinteni a bolyai hagyatékba, mert ott még kincseknek kell rejtőzni. Igen. És nem tudnak kapcsolatot teremteni, Szabó Sámuel ül a hagyatékon, néha haza-haza visz egy csomót, aztán nem viszi vissza. És ez a Szabó Sámuel aztán 1867-ben, tehát 7 évvel Bolyai János halála után Párizsba utazik. És ott kerül sor az első kiadására az Appendixnek. Hogy mit vitt ki, mit hagyott ott, azt nem lehet tudni, mert senki nem kutatta, viszont ahol az a francia professzor tanít, aki ezt a kiadványt előkészítette, ott nőtt fel az egyik legnagyobb francia matematikus, akit úgy hívnak, hogy Poincaré. És ez a Poincaré majd 1905-ben a Bolyai Bizottságban fog részt venni. Tehát ilyen furcsa föld alatti kis patakokban folyik szét ismeretlenül a bolyai hagyaték, és hát örülhetünk annak, hogy legalább egy Rados Gusztáv nevű matematikus 1900 körül elérte azt, hogy az enciklopédiákban szerepeljen a neve Lobaczewski mellett. Igen. Érdekes ez, mert tulajdonképpen egy filozófiai gondolatra épül ez a hiperbólikus geometria, amit Bolyai felállít. Nevezetesen, hogy abszolút egyenes nincs. A tér, ahogy hajlik, ahogy a bolygók, ugye a Földön azt gondolnánk, hogy egy sík egyenes területen vagyunk, és hogyha kicsit messzebbről tekintjük, akkor kiderül, hogy egy gömbön állunk rajta, és a tér az összeér, vagyis úgy is lehet felfogni, hogy vannak, akik hozzánk képest fejjel lefele állnak, és ez a világ mindenségre is vonatkozik. Más a világ mindenségnek a szerkezete, mint amit emberi ésszel el tudunk képzelni,
és ebben Bolyai János jutott legmesszebb és legkorábban. Igen, és hát nem csak ebben, hanem ennek a filozófiai továbbgondolásában is, mert ő már a tér és az idő összefüggéseit is kereste. Igen, és akkor már ott vagyunk Einsteinnél. Igen, és Einstein azt viszont bizonyítani lehet, Eötvös Loránd számításait használta. És az előbb ugye mondtam, hogy Eötvös Loránd... Ő pedig Bolyaitól vette kölcsön. Igen, tehát itt az összefüggések már összeérnek, csak ezt ugye nagyon nehéz konkrétan bizonyítani, mert sok mindenhez nem jut hozzá az egyszerű kutató. Igen. A levéltári törvény miatt is, és amiatt is, mert a világon működik egy Einstein bizottság, aminek a központja Izraelben van, és bárhol, ahol ügynökeik mindenütt figyelik a tudományos életet, és bárhol megjelenik Einstein neve valami negatív előjellel, ők intézkednek. Na, ez is érdekes. Úgyhogy, igen. Hát akkor mi is felkerülhetünk a listájukra. Igen. Hogyha Bolyai Jánosnak a kezeírását tekintjük, ahogy a szem a lélek tükre és a kézírás is a lélek tükre, ráadásul ő egy sajátos írásmódot is kidolgozott saját maga számára, és valahogy azt látjuk, hogy megelőlegzi azt a későbbi nyomtatását a kéziratnak, mint egy készült üzenetet hagyott az utókornak, és meg lehet, hogy az utókor még mindig nem jött el, még mindig nem tartunk ott, hogy mondjuk a tudományos élet jeles képviselői felfognák és közkincsé tennék a bolyai hagyatékot. Igen, mert hiányos, mert szétszették, mert nem tudjuk igazán, hogy hol van. Én szerintem a szabadkőműves páholyok erről többet tudnak, ugyanis a bolyai írások rendkívül sokrétűek. Tehát ő kifejlesztett magának egy bizonyos gyorsírást is. Igen. Tehát egy sajátos gyorsírást, amit szerintem nem biztos, hogy teljesen megfejtettek azok, akiknek a birtokában vannak az iratok. Akkor ő leírta a gondolatait egy jövendő társadalomról. Ő írt tanulmányokat az iskolarendszerről, tehát az oktatás módjairól, hogy milyen módon kellene az oktatási rendszert átalakítani, a tudást átadni. Úgyhogy rendkívül sokrétű gondolatok lehetnek azokban az iratokban is, amelyek hiányoznak. Igen, csak egyetlen egy probléma van, hogy Bolyai János jobbá akarta tenni a világot, a mai oktatási rendszerben pedig bevett, bár nyilvánosan sokszor fel nem vállalt doktrína az, hogy egyre butábbá kell tenni a következő nemzedékeket. Hát igen, mert így könnyebb uralkodni, könnyebb félrevezetni az embereket. Gondolják azok, akik a hatalmat birtokolják, de ez ostoba gondolat. Tehát egy társadalmat csak akkor lehet jól megszervezni, hogyha az emberek tájékozottak és okosak. Tehát buta emberekkel csak egy végzetében rohanó társadalmat lehet kézben tartani. Tehát nem értem igazán azoknak a gondolatait, akik ezt így szervezik meg. Igen, szóval Bolyai János, amikor azt mondja az ÜTV tanában, hogy a gyermekeket
az idősebbeknek kell nevelniük, és a fegyvereket el kell venni a katonáktól, csak vadászatra lehet használni. A pénzgazdálkodást meg kell szüntetni, és be kell vezetni helyette a cserekereskedelmet. A bűncselekményeket szigorúan meg kell büntetni, sokkal szigorúbban, mint eddig. És az ember köteles bármilyen feladatot is lát el, naponta 2 órát földműveléssel foglalkozni. Ezek olyan tanok, amelyek ma is ilyen anarchisztikusnak hatnak, tehát nincs még a világ felkészülve arra, hogy Bolyai Jánosnak a gondolatait követni tudja. Igen, és hát szóval azok, akik ez a birtokukba akarták venni, és a birtokukba is vették mindazt, amit mondjuk a papírokkal birtokukba vehettek, mert a gondolatokat nem tudják birtokukba venni, mert nem értik. Azok nagyon a mai napig, tehát a 20. századig találok olyan nyomokat, hogy a bolyai rokonságot valami különös kór pusztítja. És itt én nem tudok másra gondolni, csak arra, hogy az okos ember és a zseniális ember leszármazottait is nagyon nagy veszélynek gondolják azok a bizonyos körök. Tehát egy példát hadd mondjak erre. Ugye Bolyai János leszármazottai nagyon sok felé laknak, viszont azt tudjuk, hogy az 1936-os évben a dédunokája Budapesten lakott, az elektromos műveknél dolgozott. Őt is Bolyai Jánosnak hívták, és éppen akkor született egy kisgyermeke, a feleségének az első gyermeke, és éppen akkor adják a Nemzeti Színházban egy Jenei Jenő nevű írónak a Két Bolyai című művét. Igen. És jelentkezik a dédunoka a Nemzeti Színházban, hogy hát nincs arra pénze, mert kispénzű hivatalnok, hogy jegyet vegyen, hát szeretne egy tiszteletjegyet kérni. És meg is kapja ezt a tiszteletjegyet. Úgy tudom, hogy Ódry Árpád rendezte, ebben nem vagyok biztos. És az egyik újságíró ez alkalommal készít vele egy riportot. És kiderül, hogy nagy gyászba van a család, mert meghalt az ükunoka, a kis pár hónapos ükunoka, méghozzá azért, mert félrekezelte az orvos. Olyan. Tehát egy olyan tápszert írt fel, ami olyan betegséget okozott a kisgyermeknél, a csecsemőnél, hogy nem tudták megmenteni. És hát én itt ezt nagyon-nagyon gyanúsnak gondolom, hiszen akkor nem lehetett 20-30 féle tápszerről szó. Igen. És pont azt a rosszat írta fel. Na most, ami ezt a Két Bolyai című színdarabot illeti, ha ezt valaki kikéri a Széchenyi Könyvtár Színháztörténeti Intézetéből elolvasásra, döbbenten állapítja meg, hogy abban olyan adatok vannak, amik sehol nem szerepelnek a bolyai irodalomban. Tehát Bolyai Farkasnak, ugye az édesapjának ezek szerint olyan találmányai voltak, amiről már manapság senki nem tud és nem akar tudni. Tehát volt egy olyan lámpája, bolyai lámpának hívták. Ugye az az elektromosság kezdete, az az időszak.
Igen. Nem tudjuk, hogy milyen volt ez a Bolyai lámpa, azt tudjuk, hogy elektromos készüléke volt Bolyai Farkasnak. Tehát ez az egyik felfedezése. Ő fedezte fel a lakókocsit, mert csinált magának egy olyan szekeret, amiben, hogyha le akarta Marosra utazni, ami azért elég hosszú út volt, a szekéren berendezett kis szobácska volt, amin dolgozni is tudott. Tehát ő feltalált egy kerékpárt. Ezt onnan tudjuk, hogy amikor Jánossal levelezett, János megírta, hogy Bécsben egy különleges kis szerkentyűt használnak az emberek, ami állítólag angol találmány, és hát Farkas elmondja, hogy na de hát én már ezt régebben használom itt. Tehát olyan dolgokról tudunk, illetve olyan dolgok merültek feledésbe, amit föl kellene hozni a feledés homályából, hogy egy kicsit büszképpen nézhessünk a világba. Így van, és az a gondolata Bolyai Jánosnak, hogy minden beavatottnak legyen 12 tanítványa, és a tanítványok vigyék tovább a tant, és az uralkodókat minden körülmények között be kell avatni. Ezek is olyan alapvető gondolatok, hiszen Magyarországon éppen azt látjuk, hogy az ország vezetői nincsenek beavatva Magyarországnak a múltjába, a titkaiba, a rendeltetésébe, a helyébe, a világ rendjében, helyére a világ rendjében. És ez az egész történet felhívja a figyelmet arra, hogy Bolyai János a magyar nyelvet látta a legalkalmasabbnak arra, hogy világnyelv legyen. A mai világban, miközben a magyar nyelvet tudják legnehezebben megtanulni, ugyanakkor ő kidolgozta azt a rendszert, amellyel logikai nyelvként meg lehet érteni a magyart, és ezen keresztül a világot pontosan le lehet írni. Tehát itt több angol drámaíró és tudós is felismerte a magyar nyelvnek a nagyszerűségét, és rájöttek arra, hogy a magyar nyelv pontosabban írja le a világot, mint ahogy ők az angol szókészlettel próbálják ezt tenni, de hogy Bolyainak volt erre kidolgozott terve, és világnyelvként szigorúan logikus, félreérthetetlen, áttekinthető nyelvnek mondta a magyart. Ez mutatja, hogy az a betűtár, az a gyökszótár, bizony, amit ő kidolgozott, az a jövőben még előkerülhet, tehát elképzelhető az, hogy az emberiség ebből a zuhanó korszakából kilépve a világban igyekszik rendet teremteni, és az üdvtörténetnek megfelelően az emberiség nem a pokolban éli napjait, hanem a Föld valahogy megpróbál egy jobb világnak a kezdeményezője lenni, és ebben Bolyai Jánosnak nem csak hogy évszázadokra, hanem évezredekre előre mutató tanítása van. Igen. És én úgy tudom, úgy emlékszem, hogy még a számítógép alapjait is ő lefektette, tehát ott van azért az ő írásaiban az is, és hogy a számítógépnek a nyelve a leglogikusabb nyelv kell, hogy legyen, tehát a magyar. Igen. Tehát valahol erre ő utal. Természetesen egy nagyon kezdetleges számítógépre gondoljunk. Igen.
Tehát... Szóval itt a zene elmélete is, ahogy rájött például ez a 432 Hz-re való hangolása a normál A-hangnak a most bevett 440 vagy 442 helyett, ez megint a világ rezgéseivel és a világ szerkezetét leíró számsorral függ össze, ami megint egy magasabb rendű gondolkodás, és hogyha a zene a világ mindenség rezgéseire adott emberi válasz, akkor elgondolkozhatunk azon, hogy mindaz, ami most zeneként megszólal a Földön, az egy hamis válasz, és csak néhányan jutnak el oda, hogy a hangszereknek és a Földnek a rezgését összehangolva gondolkodjanak egy nagyobb rendszerben. Márpedig Bolyai ezt tette. És hát, hogy mennyire összefügg valóban a tudomány és a zene, és hát a művészetek, arra az is példa, hogy az egész Bolyai család zenész család volt. Tehát például Gergely, a féltestvére, olyan jó hegedűs volt, hogy amikor Reményi Ede, ugye ő a Szabadságharc hegedűse néven vált ismerté, Reményi Ede hazalátogatott Angliából, ahol a királyi zenekarnak volt a tagja, és hát egy hangverseny körutat adott Erdélyben. Megjelent Bolyai Gergely a hangverseny után, és hát gratulált a mesternek, és egy kicsit megkritizálva a mestert, a hegedűjén bemutatta, hogy azt a bizonyos Paganinit ő hogy játszaná. És állítólag Reményi Ede azt mondta, hogy hát ön jobb hegedűs, mint én. Ugyanis Gergely nem tudós volt, hanem Gergelyről azt írták, hogy naphosszat hegedült a szobájában. Szóval ő is egy ilyen zseniális, de hát a zenei vonalon zseniális ember volt, aki viszont nem tudott karriert csinálni. Érdekes ez, ahogy a zene valahogy átszövi a tehetséges embereknek az életét, és Bolyai János nem csak, hogy nagyon szépen, nagy tudással hegedült, és az egésznek a hátterével is tisztában volt, ami a játékán keresztül megmutatkozott, hanem az oktávnak a felosztásával és egyáltalán a 12 fokuságnak a középpontba állításával befejezte azt a folyamatot, ami Johann Sebastian Bachal elindult, a Das Wohltemperierte Klavier, az első olyan nagyszabású zenemű, amely a korábbi szokásokkal szakítva úgy hangolja a hangszert, hogy minden hangnemben lehessen rajta játszani. Addig egy-egy hangszer az alkalmas volt arra, hogy C-durban, vagy F-durban, G-durban játszanak rajta, de ha távolabbi hangnemekről volt szó, akkor más hangszert kellett keresni hozzá. És Bolyai, amikor ezt megérti és kiterjeszti, akkor tulajdonképpen ugyanazt a folyamatot érti meg elméleti alapon, mint amit Bartók Béla a gyakorlatban vitt véghez. Tehát itt összeérnek a magyar zsenik. Van az egésznek egy ilyen matematikai vonulata is, ahogy Bartók felállítja a tengelyrendszert, és ahogy a kékszakálú herceg várának a tengelyrendszerében a C-dúros részeknek az ellentételezése a fis-dur, a látszólag legtávolabbi hangnem a C-durtól, miközben a kettő egymást be tudja helyettesíteni, és
olyannyira igaz, hogy nem csak Richard Wagner, de Giuseppe Verdi, majd később Bartók Béla és kortársai, Stravinsky használták ezt, hanem az amerikai népzenéből kinőtt jazz is ugyanezeken a nyomokon elindulva ugyanarra a gyakorlati következtetésre jutott. Tehát itt egy magasabb rendszer az, ami a zenében megmutatkozik, és pontosan Bolyai azt értette meg, és azt is tanította, hogy a zene az átlagember számára is érthető módon tud megjeleníteni magasabb rendű információkat, és hogyha valaki belehallgat, nem a mai világban túl sok ideje állítólag nincs az embereknek, egyébként csak a fontos dolgokra nincs idejük, a feleslegesre arra korlátlanul van. Igen. De hogyha valaki mondjuk a Máté Passió-nak a kezdő kórusát meghallgatja, amelyben Bach már a sztereó hatást, ma így mondanánk, használja, mert hogy van egy kórus jobbról is és balról is, és akkor az egyik mondja sehen, a másik kérdezi was, vagyis nézd, mit, és így felelgetnek egymásnak a kórusok, és mondja der Bräutigam, a vőlegényt, vagyis Jézust, és ez a totális hatása a zenének, mert hogyha valaki a Máté Passiót végighallgatja, akkor tulajdonképpen hát az is lehet, hogy teljes botfülűként azt mondja, hogy hát énekeltek össze-vissza, kornyikáltak, meg cincogtak, és semmi értelme nem volt. De ha egy ember meghallgatja, akkor azt fogja hallani, hogy az isteni dolgokba őt beavatták. Földi halandóként a mennyországnak a törvényeibe tudott belehallgatni, és azoknak a törvényeknek az emberre való hatását ő tökéletesen értette és tapasztalta, vagyis tulajdonképpen mintha az angyalokkal beszélgetett volna, olyan élménye lesz, és ezt nem szabadna az átlagembertől elzárni, nem szabad a Bolyai féle zseniális világlátást lesöpörni az asztalról azzal, hogy elhelyezzük egy kalitkába, hogy egy tudós volt a sok között. És valahogy a zenének a tudományok és a művészetek közötti elsőségét, azt ő tökéletesen megértette. Persze a mai világban ez popzeneként, meg mindenféle alantas műfajként jelenik meg, és valahogy az embereket ezen keresztül is igyekeznek tömegemberré formálni, hogy ne legyen neked nagyobb igényed, mint hogy bal, jobb, és ennyi elég lesz, mert úgyis kocka vagy, és kockában kell gondolkoznod, tégla vagy a falban. Na most ezzel szakít a Bolyai féle zenelátás, világlátás, és ez az, ami az embert ki tudja mozdítani a hétköznapokból, tehát nekünk nagyon is figyelnünk kell arra, amit ő hagyott ránk. Igen, és helyére kell tenni, és még egyszer mondom, hogy egész Európa felháborodott azon, hogy kezelik a bolyai hagyatékot. 1860-tól a század végéig vannak leveleink, amelyekben tudósok kérik számon a Magyar Tudós Társaságtól, hogy miért így hanyagolják, mert nagyon hanyagolták. Tehát a nagyjainkat értékelnünk kellene. Ne csak akkor, amikor külföldről szólnak, vagy oda eljut a hírük. Sőt, nekünk kellene megmutatni a világnak. Bolyait csak mint matematikust ismerik, a csakot idézőjelben. Igen. És azért itt van, mert ugye
azért lehetett nagy matematikus, mert nagy ember volt, és azért volt nagy ember, mert bármihez nyúlt, mindenben meghaladta a korát, és évszázadokra előre mutatott. Igen. Ildikó, mondjunk egy imát Bolyai Jánosért. Mondjuk egy imát, igen. Hiszek egy Istenben. Hiszek egy Istenben. Hiszek egy hazában. Hiszek egy hazában. Hiszek egy isteni örök igazságban. Hiszek egy isteni örök igazságban. Hiszek Magyarország feltámadásában. Hiszek Magyarország feltámadásában. Úgy legyen. Így legyen. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, Ildikó. Nagyon örültem, hogy Bolyai Jánosról tudtunk beszélgetni. Én is nagyon-nagyon köszönöm, mert ez a kedvenc témám. És nekem is az lett. Látod, hogy valahogy ezt te hívtad fel a figyelmemet, hogy Bolyaira nagyon kell figyelnünk, és akkor figyelünk is. Hát nagyon köszönöm, és biztos, hogy megkapjuk hozzá felülről az erőt. Mert az egész nemzet érdeke ez. Úgy legyen. Szervusz Ildikó, a Jóisten áldjon meg. Jóisten áldjon meg mindenkit. Köszönöm szépen. A kedves nézőnek hirdetem a holnapi napot. Szerdán este 6 órától élő közvetítést adunk az Erdélyi Magyarok Egyesületéből, ahova bárki eljöhet, és adott esetben bekapcsolódhat az élő műsorba, az előadásba, hogy a Skype-ot megpróbáljuk ott használni, vagy sem, azt még nem tudom, de a Skype kapcsolatra biztos, hogy lehetőség van, tehát elképzelhető az, hogy be fogjuk kapcsolni, és akkor tudunk olyan beszélgetést is lebonyolítani, amikor az egyik fél nem a teremben, hanem egy másik kontinensen van akár. És a témánk pedig Magyar Advent, mert hogy ez most az az időszak, amit leginkább meg kell értenünk. A Jóisten áldjon meg minden igaz jó magyar embert.